urak jönnek Buda városába, vitéz jó vajdályok János hívására. Szépen összegyűlvén királyra szavazni, háromszor az égbe koronát feldobni. Háromszor repült az korona az égbe, háromszor is szállt az bátyás szép fejére. Így lett az országnak jó vitéz vezére, így lett az magyarnak dicső fejedelme. Milyen király volt ő, íme bizonysága, igaz tetteinek szép históriája. Tudós embereknek maga a földi paradicsom volt a budai várpalota. Mert tele van az nagy művészek remekeivel, bölcsebbnél bölcsebb könyvekkel, no meg okos férfiakkal, akik mint a kés a késen úgy élesítik egymáson az elméjüket. Kopogtatott is sok tudós és művész ember Mátyás ajtaján, de volt közöttük sok furcsa szerzet is, mint például ez a szerzetes, ki nemrég érkezett Németföldről. Fölöttébb tisztelt, nagy hírű és engem nagy reményekre jogosító, felséges királyi uram! Jó, jó, csak kérlek, atyám, térj a lényegre, hiszen láthattad, várnak még meghallgatásra elegen. Igen, különös és ritka az én tudományom. Mestere vagyok a retorikának, mint oly sokan mások is. De azt nem hinném, hogy kereke világon vetélytársam akadna a szónoklat egy felettébb ritka válfajában, mert hogy nincsen olyan csekély vagy kicsiny dolog, melyről én ne tudnék a lehető leghosszabb prédikációt tartani. Ha otthont adnál nékem udvarodban, százaknak taníthatnám meg az hosszú, de mutatós beszédet. Na, balondom, akarsz-e leckét venni a hosszú beszédű baráttól? Hogy ne akarnék? Már rögvest adom is a tandíjat. Megtanítalak, meg én ilyen gyönyörű lábbeliért, mert nagy lesz. Nagy lesz, az ördög bújjék bele. Nagyon szép, csak hát igen húzatos. Nagy a lábomra. No, akkor ez a csizma épp olyan, mint az a tudomány, amit te kínálsz nekünk. Kicsiny dolgokról akarsz sokat beszélni, de a sok beszély mögött az igaz szó könnyen megbújik, vagy tán el is vész végleg. Az én udvaromban ez nem erény, hanem bűn. Legalább akkora, mint kislábra nagy csizmát varni. Hejhó, felséges uram! Itt az újabb dicsőítő ének, az a híres nevezetes Matthias Rexről latinul, és hozzávetőleg 200 lábnyi hosszan. Kevés az időnk, most csak a lényeget. Ha kedvemre lész, ebéd közben meghallgatom a taljánt. Egy rőfnyi szógazdagságodról, több mint egy rőf haditetteidről, fél rőf újabb győzelmeidről, bölcs vagy a bölcsek között, emberi formát Párizséval, ország szépsége Apollóéval vetekszik. Bölcsnek neveztél talján, de nem szeretném, ha holnap bolondnak neveznél. S joggal tehetnéd, ha hagynám, hogy alakomat és szépségemet magasztald. De rögvest eljöhetsz jutalmadért, amint dicső jóslataid valóra válnak. Addig is, Isten áldjon! Gyere, fiam! Remélem, külön meglepetést tartogatsz nékünk, mint két elődöd. Ne sírts meg, uram! Az én művészetem egyedülálló. Borsóhaigáló művész vagyok. Én e szakajtónyi borsót úgy áthaigálom ezen ajtójukán, hogy abból egyetlen szem sem esik le a lyuk előtt. És nem is fog beszorulni.
Na, bolondom, hozass hát jutalmat e nemes művészet művelőjének. Nem érdemlek én oly nagy jutalmat, felség. Nagy művész vagy valóban, és úgy gondolom, rengeteg borsóra lehet szükséged. Íme 3 zsákkal, de a konyhán kapsz még vagy fél tucattal. Legyen mindig bőven, ha rád jön a haigálhatni. Hát nem sok hasznunk volt a mai látogatókból. Ne keseregj, felség. Annak idején magam is ilyen furcsa látogató voltam nálad. Kavicsok közt is akad néha aranyrög. Mondjad csak, tengernyi gondok felettették már vélem. Visegrádon fogadtál az alsó palotában, de nem voltál hozzám túl barátságos. Hová, hogy sietve, komám? A király elejbe, komám. Akkor ne siess, komám, mert ide bolond nem jöhet be. Nem é? Hát akkor te hogy mentél be, komám? Kutya teremtette. Ne lássam többé a bolond ábrázatját. Őrség! Felkötni az orcát, van Pimasz! Hiszen te mondtad, hogy nem akarod látni a képes felemet. Különben is bolondolok felkötni egy bolondot. Uram, legalább a fát, amelyen végzem, hadd válasszam ki én. Úgy legyen. Utolsó kívánságod ez. Erre gondoltam, itt van. Bolond vagy te! Nem bírez meg téged! Hát így lettem én egy furcsa látogatóból a te udvari bolondod. Mert lehet, hogy mások jobb tréfákat tudtak, vagy színesebben fűzték a szót, de szemtelenebbül, bátor és őszintébb azóta sem akadt nálad.